Sősznek, itt vagyok egy ilyen videóban, és most így nemozni fogunk. Ja, hát akkor így, na. Hát, nem az easy, az könnyű, normál az unalmas, egy hard. Az extrém az túl nehéz. Na menj. Day 1. Első nap. I am UGS and I'm going to be good. I have to be good. No. Nincs itt coin. Hát még ilyet. Itt van a izé. Nos, megtrollkodom egy talánt. Hallom, hogy jön. Az én irányomba jött. Még hozzá. Nem. Aha. Bezárta. Az komoly. Ezt bezárta. És elbújok egy kicsit. Ide fog jönni a lám, megnézni a boxokat. 2000 years later. Na. És nincs itt lám. De bezeg, hogyha kibújok, akkor biztos itt fog lenni. Most azért even annaljátok, mert most elment nálunk az áram. Hát vagy nem elment, hanem áramszűz van karbantartáson. Most akkor kibújok. Mégse. Jó. Azon át. Hogy mi az? Drake, go away, raise up kids another day. Daddy says it's not okay. Drake, go away. Na bazd. Na most visszajött az áram, mert So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. De most hol? Ja, megijedtem. Na most a Nannak jönnie kell. Na, Nan, jön. Ja, jön. Vagy nem, mégse. Hol van mouse? De most mi van? De köcsög a Nan, de süket. Úristen! Na? Jó, most. Na, jó. Most ide jön a lám. De mindig félek, hogy észrevesz. Drake. Akkor mentem. Na vajon hol van? Mert valahol az biztos. Tudja, közelbe lenne. És door escape-et csinálnak. Szerintem rájöttetek már. Hát már mint aki ismeri az Evil Land. Most ezt meghallotta. Most megvárom még idején. Na meglátott. Az a futás. Atya ég. Brandy. Nem tudom eldobni. Mekkora nagy dobás. Cső. Most ez elindult. Jó. Kibit. Harc okozott. Nagyon jó. 150 coins. Aha. Ja. Ilyen hangos ez a zene. Nyomj rá egy lájkot, ha tetszett a videó.